Köszöntjük kedves nézőinket, Kucsma Barbara vagyok, Önök a Szikszó TV hírműsorát látják. Minden héten pénteken megmutatjuk Szikszó és környéke legfontosabb és legérdekesebb eseményeinek beszámolóját. Heti híradónk tartalmából röviden. Az idősek hónapja alkalmából szervezett kedves összejövetelt a szikszói Betánia Szeretet Otthon vezetősége az általuk gondozott szépkorúak számára. Több mint 1 millió forint gyűlt össze a Miskolci légimentőbázis életmentő eszközeinek beszerzésére. Sikeres szezon zárt a Szikszó FC csapata, így a következő idényt már másodosztályban kezdik a fiúk. Október az idősek hónapja, így a Betánia Szeretet Otthonban is ünnepséget szerveztek a nappali ellátásban és bentlakásban résztvevőknek. Az esemény római katolikus szentmisével indult, majd Füzesíri József polgármester úr ünnepi köszöntőjével vette kezdetét a kulturális műsor. A programban a Betánia óvoda szivárvány csoportjának zenés előadása csalt mosolyt a szépkorúak arcára, majd az otthon nappali lakóinak zenés humoros műsorán kacaghattak nagyokat. Igaz, hogy a haja matag, én már belemkedtek, de én azért nem búsulok, a borog helyettek. A jó kedvem soká tartson, én csak azt kívánom, fiatal már úgysem leszek, akár most sajnálom. Idősek hónapja az októberi hónap, de hogy ez nem a elmúlás hónapja, bár tudjuk, hogy mibe torkollik a november 1 minden szentek halottak napja, de nekünk mégsem ez van a figyelem középpontjában, hanem a hálaadás, az öröm, azért, mert életet kaptunk, azért, mert van még életünk. Nagyon sokszor tapasztaljuk, halljuk kedves lakóinktól, hogy amikor egy kicsit elkeserednek, akkor azt mondják, hogy minek élek már, mire jó ez az élet. És hogyha jobban belegondolunk és elkezdünk mélyebben beszélgetni velük ezekről a kérdésekről, akkor rájövünk, hogy nagyon sok mindenre jó még ez az élet, akár az elmélyült imádságra, akár arra, hogy egy olyan nyugalom szigete legyenek, amikor hozzájuk jönnek kicsit más élettempóban élő családtagjaik, akár gyerekeik, akár unokáik, ahol ők tudnak tölteni, akár ezzel a mostani nyugalommal, szeretettel, meghallgatással, odafigyeléssel, mert hogy ők nyitottak és befogadóak nagyon sokszor az egészségi állapotuk ellenére, mégis egy nyugodt életet jelent az, ahogyan most ők itt vannak. Ugyan azt mondjuk, hogy az idősek világnapját ünnepeljük, de én itt elmondtam, hogy mi azt szeretnénk, hogyha az év minden napján tudnánk ünnepelni az időseket. És ezt, amikor egy ilyen rendezvényen ül az ember, és úgy felvetődött az agyamban, hogy én ebben a kápolnában 50 évvel ezelőtt gyerekként itt hallgattam Litkei Feri bácsinak a Szent Miséjét, akkor egy picit azért megrémültem, mert az idősekről beszélünk, de hát 50 év eltelte után az ember azt mondja, hogy lassacskán az időskorba belekerül majd, de én azt hiszem, hogy a legfontosabb üzenet számunkra az, hogy igenis a fiatalok, azok, akik dolgoznak, azok soha ne felejtsék el, hogy kiknek a jó voltából juthatnak oda, hogy egy nagyon szép, egy igényes, egy 21. századi új világot építhetünk, és ezeket az eredményeket soha nem érhetnénk el az idősek tapasztalata, tudása, odafigyelése, és nagyon-nagyon sok szeretete nélkül. Ezért fontos, hogy ma itt legyünk, és néha abból a sokból, amit az idősektől kapnak a fiatalok, egy icipicit, egy-egy morzsát visszaadjunk nekik, és megköszönjük az egész életüket, a munkásságukat, a segítségüket, az odafigyelésüket, és azt hiszem, hogy szavakkal nem lehet kifejezni azt a sok jót, amit az idősektől mi fiatalok kapunk. Idősek napja kapcsán a szentmisével, 9 órától egy szentmisével kezdtük a mai napot egy hálaadással, mert hogy először mindig azt köszönjük meg, hogy itt lehetünk, és ez nem csak egy fura ritus, hanem valahol annak a elfogadása, hogy felettünk van egy nagyobb erő,
mi most ezt Jóistennek hívjuk itt a kápolnában, főleg ezt a rendező erőt, aki nem csak elvenni tud, és nem elsősorban elvenni tud, hanem gondoskodni rólunk, az életünkről, és hogy neki adtunk hálát. Szarvas István atya celebrálta a Szentmisét, és a polgármester úr is megtisztelt minket személyes jelenlétével, részvételével. Szóval mondhatjuk, hogy megosztották az idejüket velünk, ami nekünk nagy öröm volt a mai nap, és emelte ennek az ünnepségnek a fényét is. Ezt követően polgármester úr köszöntötte a idős otthon és a nappali ellátás résztvevőit, lakóit, és utána a gyerekek az óvodából, ami mellettünk lévő, csak egy ajtó választ el minket intézmény, egy kedves kis műsorral vidámították a itteni lakók szívét, és ennek mindig nagyon örülnek, függetlenül attól, hogy most ez milyen hosszú ez a műsor, a őszintességet meg a gyerekhangot kiszúrják azonnal, és a figyelmük oda irányul. És ezt követően pedig a zárásként a nappali ellátás résztvevői vidámították a szívünket egy kis közös csoportos műsorral. Lakitelken adták már elő ősszel, most szeptemberben ezt a programot, és egy országos fesztiválunk kultúrás rendezvényen első díjat is kaptak ezért, mert hogy ennyire vidámak voltak, ennyire jókedvűek voltak, és ezzel is üzentek. Nappali ellátásban résztvevők, hál' Istennek, még otthon élnek, saját otthonukban, ettől nincs jobb. Bármi meglepő, én is ezen a véleményen vagyok idős otthon vezetőjeként. Mindig az a legjobb, amikor a saját otthonunkban, a saját ismert közegünkben élhetünk. Ugye az a baj, hogy eljön egy olyan időszak, amikor ezt már nem tudjuk megtenni biztonsággal. Szóval, hogy ők még otthon élnek, és aktívak, és vidámak, és programokra készek, és mindenféle készület, kulturális program, ének, mozgásos fellépés még foglalkoztatja őket, hál' Istennek, és vágynak is erre a szereplésre, hogy megmutassák még magukat, hogy ők tudnak énekelni, tudnak együtt mozogni, egymásra figyelni. Szóval egy csomó érték megint csak, amit át lehet adni az együttműködésben, a közösségi programban, az egymásra figyelésben. Nappali ellátásnak egy másik része, amit nem nagyon szoktunk hangsúlyozni, az a demens nappali ellátás, tehát a demenciával élőknek is csinálunk egy kis csoportnak egy speciális ellátást. Ők már más gondoskodást igényelnek, sokkal nagyobb személyes figyelmet, és nyilván támogatást kinek-kinek még szellemi állapotának megfelelően kell ezt személyre szólóan illeszteni, és velük is ugyanúgy nappali ellátás keretében dolgozunk, foglalkozunk. Ők egy picit már nehezebben mobilizálhatók, az új ismeretek felé kevésbé fogékonyak, de ami ismerős dallam a múltból és előjön, az ugyanolyan örömmel és jó kedvel hangzik. Termésekből készítettek rózsafűzéreket a római katolikus plébánián szervezett kézműves foglalkozáson, ahol gesztenyét, babot és makkot is felhasználtak az olvasólánc elkészítéséhez.
Az elkészült rózsafűzéreket a templomban megáldott a Szarvas István plébános úr, majd együtt imádkoztak a hívek a szűzanya és a rózsafűzér hónapja alkalmából. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, az Úr legyen veletek. Október hónap a Római Katolikus Egyházban Mária hónapja. Ebben a hónapban közösség együtt imádkozza a rózsafűzért hétköznap a reggeli szentmisék előtt, illetve a szombatesti szentmisék előtt. Erre a hétvégére gyerekeket, családokat hívtunk, néhányan el is fogadták a meghívást, eljöttek. Hát az a sajátossága, hogy ők saját maguk készítik el azt a rózsafűzért, ami az egyház életében már több száz éve jelen van. Szent Domonkoshoz kötődik, ő a legismertebb név, talán mondhatom így, aki a rózsafűzér imádságnak egyik előmozdítója volt. A rózsafűzér imádság egy meditatív jellegű imádság, sokszor ismétlődik a Mi Atyánk, az Üdvözlégy Légy Mária, Jézus életének egy-egy titkára mutatunk rá, és ehhez régen már a szerzetesi közösségek készítettek olyan kis segédeszközt, amit tudták számolni, hogy hány Mi Atyánk, hány Üdvözlégyet mondtak el. Ebből alakult ki a mai rózsafűzér, tehát ezeket készítik el a gyermekek, majd a templomban a rózsafűzér imádság kezdetén megáldom ezeket az elkészült alkotásokat. Hát ezek gesztenyéből, babból, különféle termésekből, de van, amelyik gyurmából készül el. És aztán majd az ott lévő gyermekekkel, felnőttekkel együtt imádkozunk el a rózsafűzért mi is. Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úrban neveled. Áldottad te az asszonyok között, és áldottad a néhányunk gyümölcsét, Jézus, akit te szent szűz, a Szentlélektől fogadtál. Véget ért a szezon a megyei kispályás labdarúgó torna harmadosztályában, ahol a Szikszó FC csapata megosztott első helyen végzett a jelenlegi állás szerint, így a következő szezont egy osztállyal feljebb, azaz másodosztályban folytathatják. A csapat terveiről és eredményességéről Parázsó Gábor edzőt kérdezte stábunk. 2017-2018-as év alatt zártuk le a kispályás bajnokságba, a Miskolci bajnokság harmadosztályába játszottunk, ennek lett vége közel két hete. A pontegyenlőséggel végeztünk az első helyen. A versenykiírás szempontjából lehet, hogy a második helyen rangsorolnak minket, mert az egymás ellen eredmény valószínűleg az fog dönteni, emiatt csak a második helyen fogunk végezni, de ez teljesen mindegy számunkra, mivel hogy a célunkat elértük, hogy feljutottunk a másodosztályba, a jövőre már a másodosztályba fogunk tudni játszani, mivel az első két helyezett automatikusan feljut ebbe az osztályba. Holt versenyben vagyunk valóban az első helyen, de nagy jelentősége nincsenek, hogy most így számítják, vagy úgy számítják. Volt olyan szezon, amikor, vagy régebben bajnokság, amikor a gólkülönbség számított. A gólkülönbségünk például magasan jobb. 40 góllal többet rúgtunk, mint a második helyezett. A győztes mérkőzések száma is miénk a legtöbb, a miénk 20-szor nyertünk, a másik Holt versenyben a másik csapat 19-szer nyert, és még azt is hozzátenném, hogy ahogy az elnök úr említette, hogy tulajdonképpen ők voltak olyan igazi ellenfelek csak, a többieket nagy gólarányjal megvertük mindegyiket, illetve azokat a csapatokat, akikkel ők döntetlent játszottak, nekik nem volt döntetlenünk, nekik volt három döntetlenjük is, azokat a csapatokat is nagy gólkülönbséggel legyőztük mindegyiket. Igyekeztem minden alkalommal, talán kétszer nem tudtam elmenni a csapattal, de akkor mindig izgatottan vártam Gábornak, az elnöknek a telefonhívását, hogy mi lett az eredmény. Amikor csak lehetett, minden mérkőzésre elmentem, és ott izgultam a pálya szélén a csapattal, úgyhogy jó volt nagyon ez a szezon, jó volt. 15 csapat volt, azaz 14 mérkőzésünk volt a tavaszi szezonban, és 14 az őszi szezonban is, mivel itt pont fordítva van a lebonyolítás, mint a nagypályán, itt tavaszi és őszi szezon van. A másodosztály azért egy picit már erősebb, mint technikailag, mind erőnlétileg. Itt már azért kicsit képzettebb futballisták játszanak. Olyan futballisták is játszanak, akik nem csak hobbi szinten, hanem nagypályán is komolyabb bajnokságban játszanak. Itt azért egy-két emberre szeretnék majd erősíteni a csapatot. Alapjából véve azért erős a csapatunk, azt kell, hogy mondjam, ez ebben a szezonban ki is jött. Kettő mérkőzést nem nyertünk meg összesen, a többit mindegyiket megnyertük nagy gól számmal is, és felőnyesen nyertük meg. Úgyhogy én azt gondolom, hogy az alapja, a magja a csapatnak nagyon jó.
lesz esélyünk a másodosztályban is. Mindenképpen én úgy gondolom, hogy az első öt helyezett egyikét szeretnénk megszerezni majd, de az is lehet, hogy a dobogón is tudunk szintén végezni a másodosztályban is. Azt hiszem, hogy amikor első helyen végeznek, még ha megosztott első helyen is, akkor nem lehet azt mondani, hogy nem vagyunk elégedettek. Én az egyik héten kint voltam a csapattal, amikor játszottak. Hát egy picit irigykedtem, mert azért nagyon ügyesen, nagyon szépen dolgoztak a fiúk. Én azt szeretném, hogyha minél többen mennének el és néznék meg a csapatot játék közben, szurkolnánk nekik, és hát remélem, hogy azok a tervek, amiről Gábor beszélt, azok sikerülnek, és a másodosztályban az első öt között tudnak majd végezni. Közösségi futóversenyt rendeztek a Miskolci repülőtéren október 28-án vasárnap. A program célja az volt, hogy mellkas kompressziós géppel és ultrahanggal bővülhessen a miskolci mentőhelikopter felszerelése. A nemes cél érdekében 488-an futottak, így összesen 1.524.000 forint gyűlt össze a miskolci légimentőbázis életmentő eszközeinek beszerzésére. Már régóta csak a mentőre gondolok mindig, meg-megállva, sérült beteggel a hordágyon, ment szirénázva a kórházba. Én még buzgó mentőrajongó vagyok, mentőt csodálok, mentőt fotózok. Hagyjuk a munkát másra, menjünk el mi is a mentőállomásra. Fuss, hogy mások is túlélhessék címmel rendeztek futóversenyt a Miskolci repülőtéren. A vasárnapi program az ünnepi köszöntők után egy 200 méteres közös családi sétával indult, ahol minden résztvevő egy sárga lufit tartott a kezében, a légimentőket szimbolizálva. Jó reggelt kívánok minden sportolónak, akár Miskolcról jött, akár a közeli településekről, és ha már megemlítettem Miskolcot, mi azt mondjuk és hisszük is, és tudjuk is, hogy így van, hogy egy sportváros vagyunk. Elég, ha csak a megújult és az új létesítményeinkre gondolunk. Remélem az időjárás kegyeibe fogadja ezt a rendkívül szimpatikus rendezvényt. Már csak azért is, mert azt gondolom, hogy a mai világban a fiatalokat nem könnyű elszólítani a szobából, főleg egy ilyen időjárási körülmények között, hogy mozogjanak. Az én időmben, amikor minket a szülők nem engedtek ki a szobából, az nekünk büntetés volt. Ma ott járunk, hogyha a gyereket bezárjuk a szobába, akkor ott a laptop, a tablet, az Xbox, tehát számukra ez már nem büntetés. Úgyhogy azt gondolom, hogy rendkívül fontos, hogy itt legyenek a mai nap folyamán is. Mai napon két eszközre gyújtunk. Ez egy mellkas komprimáló gép, melyet újraélesztés során használunk. Gyakorlatilag a sérült, a betegre helyezve két-három ember folyamatos munkáját is ki tudja váltani, biztosítva a folyamatos szívkompressziót. A másik készülék pedig egy sürgősségi ellátásban használt ultrahang készülék, amit nagyjából úgy kell képzelni méretben, mint egy okostelefon. Ezzel életet veszélyeztető állapotokat tudunk diagnosztizálni, illetve a diagnózist megerősíteni, és ezáltal életmentő beavatkozást végezni. Azt hiszem, hogy aki itt dolgozik a légimentésben, egy túlterhelve nem érezheti magát, mert mindannyian nagyon szeretjük ezt. Nyáron, amikor hosszabbak a napok, sokat süt a nap, akkor két-három feladatunk is van, még akár több is. Amikor jön ez a szomorkás, ködös idő, akkor pedig kevesebbet repülünk. Nyilván az a normális, ha minél kevesebbszer van ránk szükség, de ezt magunknak úgy szoktuk megfogalmazni, hogy ha baj van, akkor meg jó, ha mi is ott vagyunk. A futók 3 km, 5 km és 12 km-es távon nevezhettek a versenybe, amiben a szikszói moldvánné Kovács Réka 3 km-en 167 indulóból a 22., 121 női versenyzőből pedig a 8. helyen végzett. Mások miatt, magam miatt is szerettem volna futni, hogy tényleg megmutassam, hogy 3 hónap alatt mire is jutottam a futásban. A másik nagy célom az volt, hogy segítsek másokon, mert azért bármelyikünk oda is kerülhet, hogy ilyen mentőkészüléknek a hatása alatt akár túlélhessen bármit, és tudjam, hogy egy szeletet én is hozzáraktam. Szívátültetésen estem át, és műtét után egy évvel elkezdtem sportolni, hogy rendben legyek, fizikai állapotom, hogy tovább tudjak még élni, mivel ez a szív, amit kaptam, ez 30 éves egy szív, és
ezért kezdtem el sportolni. Voltam már egy jótékonysági futógálán, dankoros gyerekeknek volt egy ilyen, azon is részt vettem, segítettem a gyógyszereket, ellátást, meg ilyenekben támogattam a gyerekeket, és utána megláttam ezt a helikopteres témát, és ezen is elindultam. Tudom, hogy mi az a sürgős téma, és azért is vettem részt, hogy a emberekhez minél hamarabb elérjen a segítség. Én azt gondolom, hogy a reményeinken felül túl teljesítettek azok az emberek, akik ma itt vannak, hiszen ez iszonyatosan megható, úgyhogy őszinte leszek, én küzdöttem a könnyeimmel, amikor a pályán végignéztem, és rengeteg fehér pólóban lévő futó jött végig, hihetetlen. 433-an neveztek egyébként a 21-ig az előnevezésbe. Itt a helyszínen még pontosan nem tudom, még most fogunk menni összesíteni azt a létszámot, illetve a támogatás összegét. Egy biztos, hogy úgy érzem, hogy az ultrahangra meg fogjuk tudni teremteni azt a keretet, amiből azt meg fogjuk tudni vásárolni a miskolci mentőhelikopterbe. That's right. Sometimes all we really need is hope. Tizenkettedik alkalommal került megrendezésre a térség hagyományos tehetségkutató fesztiválja Hernádszent Andráson. A kétnapos rendezvényen idén is a Hernád völgyének legtehetségesebb diákjai mutatták meg rátermettségüket a színpadon, ezúttal ének és zene, valamint vers kategóriában. Kicsi voltam, amikor megszülettem, édes tejjel hamar felnevelődtem. Úgy nőttem fel, mint a kertben a rúzsa, volt szeretőm már 8 éves koromba. 12. alkalommal töltötték meg a térség tehetségei a Hernádszent Andrási Művelődési Házat október 2. hétvégéjén. A már hagyománnyá vált nagy sikerű tehetségkutató fesztivál keretein belül évről évre különböző kategóriákban mutatják meg képességeiket a hernádvölgyi fiatalok. Pénteken ének és zene kategóriában mutatkoztak be a 4 korcsoport tehetségei, akik között a szakértő zsűri idén is talált igazi gyöngyszemeket. Én nagyon nagy örömmel jöttem ide, és nagyon kíváncsi lélekkel, várva, hogy ki tud én rám úgy hatni, hogy benne megérzem azt a fényt, ami egy tehetségre jellemző, azt a ragyogást és azt a pontos, szép fogalmazást. Meg kell mondanom, hogy egy hegedűs lány, aki azt a boncidai variációkat játszotta, hát ez valami egészen döbbenetesen nagyszerűen játszott, szóval az egy kész művésznek mondható már most, szóval olyan jegyei vannak. Rendkívül fontosnak tartom, nekem hibázzon, de a lelkét tegye bele, és adja át, és ragyogjon, és arról szóljon az arcjátéka, a szemecskéje, amiről énekel, és vagy amit éppen játszik, azt töltse meg tartalommal, mert ugye azt mondjuk, hogy a hangszeresnek is mesélnie kell. Szóval el kell kapni az én lelkemet, és végigvezetni valamin, ami neki fontos, amit ő abban megmutat, meg amit ugye a szerző megírt, és amit az előadó kihámozott abból. Mindegy, milyen tanulmányi szinten tart, annak meg kell mutatkoznia, hogy mit szeretnék megmutatni, mit szeretnék elmondani ezzel, mit szeretnék átadni nektek emberek, akik ti hallgattok engem. Természetesen nagyon fontos a mű kiválasztása, ami nyilván a tanárral együtt történik. Én magam is jó pár helyen tanítok, és a kiválasztás, egy mű kiválasztása, hogy mi legyen a vizsgadarab, vagy egy koncerten mit énekeljünk, ez egy nagyon jelentős, fontos kérdés.
ugye ahhoz a gyerekkel is már egyfajta olyan kapcsolatba kell lenni, hogy tudjad, hogy mi illik, vagy mit tudna ő megoldani, mi segítene, hogy kinyissa, vagy mi lenne, ami ő hozzá közel állhat, mert még ugye esetleg annyira nem ismerjük egymást. És csak a darabokon át fogjuk megismerni egymást, illetve olyan értelemben, hogy az ember tudja, hogy merre vezesse őt, vagy miket adjon, hogy melyik művet adja most oda, és mit csak később. De tudja az ember azt, hogy ezt majd ő még egyszer nagyon jól meg fogja csinálni. Ez olyan, mint egy színházigazgatónak a feladata. Mit üzen azoknak, akik fejlődni szeretnének? Egyetlen egyet. Gyakorolni, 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 gyakorolni. Zseniális ez a fesztivál. Ez a 12. alkalom. Nagyon kevés alkalommal nem voltam itt. Hál' Istennek Gáborral, polgármesterülne nagyon jó az ismerettségünk, és ennek köszönhetően nagyon sokszor számított a segítségemre. És én már az első alkalom is nagyon megtisztelőnek éreztem, hogy ő számít rám, de ahogy haladtunk előre az időben, mindig egyre és egyre jobb volt, és egyre megtisztelőbb ez a dolog, hiszen hatalmas emberekkel zsűrizünk itt. Úgyhogy nekem ez a mai nap, ez mindenféle szempontból nagy élmény. Egyrészt nagy élmény, hogy kikkel dolgozhattam itt együtt a zsűriasztalnál, másrészt azért is nagy élmény, mert én ugye részfúvós vagyok, és ma hát topzottam. A hallgatóként is. Egyszerűen még, tehát hogy ennyi részfúvós megjelent most itt. Egy kezemen meg tudom sajnos számolni, hogy hányan voltak, de ez a korábbiakhoz mérten hát több száz százalékos túlteljesítés. Nagyon nagy élmény volt ez, hogy ilyen felkészültek, ennyire komolyan veszik a dolgot, hogy a komoly zene, a népzene ennyire utat tör magának Hernád Szent Andrázson, nyilván nem csak itt, hanem ott azokon a településeken, ahonnan érkeztek azok a gyerekek, azokban az iskolákban, ahonnan érkeztek ezek a gyerekek. Én gondoltam, hogy nem lehet ezt már fokozni a legutóbbin sem, de most sikerült, és ezek szerint remélem a következő is fokozzuk majd még ezt az élményt. A tanár kollégáknak maximális elismerésem, éppen annyira, vagy még inkább hivatottak lennének itt ülni ennél az asztalnál. Nekem ez nagy-nagy megtiszteltetés, hogy az ő munkájuk gyümölcsét itt láthatom a gyerekeken. Szokták mondani, hogy egy körtét egy almával nehéz összehasonlítani, és egy kicsit hasonló helyzetben vagyunk mi is, hiszen olyan hangszereket hallunk, amelyek vagy intonációs szempontból, tehát hangolás tekintetében sokkal előnyösebb helyzetben vannak, például a zongora, vagy egy részfúvós hangszer, vagy a furia, tehát megvannak, az a hangoknak megvannak a helyei. Más hangszereken, mondjuk egy harsona, vagy egy hegedű, nincsenek bevésve a helyek, nagyon-nagyon fül után kell menni. Tehát ilyen értelme nagyon nehéz összehasonlítani például egy hegedűt és egy gitárt, pedig hát húros-húros hang veszük. Olyan szempontokat veszünk figyelembe, amely szempontok az adott hangszerhez képest segítenek megítélni a produkciót. Szerencsém volt az egyik hegedűs kislány zongora kísérőjénél lapozni. Kottából nézve, ugye ez mindig, ha tanárként állok a gyerek mellett és kottából nézem, akár ő, az ő kottáját, akár a zongora kíséretet, mindig egész más érzések vannak bennem, mint amikor hallgatóként mindenfajta ilyen vizuális élmény nélkül, kotta élmény nélkül hallgatom őt. Ez az élmény, ez például nekem annak a produkciónak a megítélésében nagyon sokat segített. Hál' Istennek nem volt ellentmondás a zsűri tagjai között, tehát nagyon, azt hiszem, nagyon egyformán gondolkoztunk, talán még soha ennyire nem volt egységes. Pontszámokat adunk, tehát nem ahhoz a gyerekhez képest pontozunk a következőt, hanem látjuk, hogy ő milyen korosztályból jött, látjuk, hogy
milyen alapokkal jött, mert egy-egy korosztályon belül is van, hiszen életkor szerint vannak kategorizálva gyerekek. Van, aki akár 2 évvel régebb óta muzsikál, mint az a társa, aki ugyanabban a korosztályban 2 évvel később kezdte. De ugye életkor szerint oda tartozik. Tehát ezeket a jellemzőket is, illetve ezeket a mérföldköveket is figyelembe véve döntünk. Ki volt az, aki szerinted a legkiemelkedőbb volt? Ha ilyen kérdést teszel fel, akkor nyilván azt kell tennem, hogy most kivonom az egyenletből azt is, hogy hány éves, milyen hangszeres, ugye szívem csücske a részfúvós hangszer, de ha mindent kivonok ebből az egyenletből, akkor az marad meg, hogy zeneileg engem hogy tudott megérinteni, mondjuk mennyire volt élvezetes, amit csinált. Volt egy olyan pillanat, amikor megborzongtam, hegedűs kislány volt, népi hegedűs, aki láttam az arcán azt a pillanatot, amikor na most jövök én. Tehát addig játszott, amit játszott egy lassú részt, és akkor most megindulok, és elindult benne az a mozgás folyamat, amiről úgy éreztem, hogy most azonnal táncolni is fog, mert népviseletben volt egyébként, és néptáncos is, ha jól tudom. Tehát nem csak hegedű, de mindjárt táncra perdül. Mindez az arcán megjelent, a testtartásán, és abban a pillanatban a hangszeren. Én nagyon bonyolultan gondolkozom ilyenkor, tehát nem tudok nagyon meglatás módon szétválasztani. Ez az egésznek nekem most haza kell mennem, gondolom, és ki kell pihennem magam, és le kell feküdnem, és holnap föl kell kelnem, hogy feldolgozzam ezt a mai élményt. Konyha jelmez töltött, kislányom Kati sütőtudományát úgy próbálja ki. 20 kis fogácsából csak egy sikerült, az is furcsán festett, mikor kikerült. Botrányos alakja, rossz fogása volt, kemény kopogása, de pogácsa volt. A szombati nap folyamán is rengeteg csillogó szempár várta, hogy színpadra léphessen és lenyűgözhesse a bírákat, akik között helyet foglalt a Kassa Itália Színház egyik színművésze is. Gyerekeknél mindig nagyon izgalmas, mert az ember gyerekek előadásainál soha nem úgy nézi, hogy ez most előadói szempontból mennyire volt színvonalas, hanem hogy a gyerek mennyire tudott kilépni a saját komfortzónájából. Hogy önmagához képest mennyire tudott bátrabb lenni, vagy nagyobbat lépni. Tehát, hogyha például van egy olyan versmondás, ami többihez képest kevesebb, de azt látod, hogy a gyereknek ez egy hatalmas lépés, akkor ilyen esetekben például a zsűri nagyon gyakran szokott külön díjat adni. Mert azt díjazzuk, hogy ő magához képest szárnyakat növesztett. És ez az egész mai délelőtt ez ilyen volt, hogy egy csomó esetben azt láttuk, hogy amikor a gyerekeknek sikerült leküzdeni a félelmet, meg az izgalmat, áttört az a gyermek, és megláthattuk a személyiségét, akkor mindig olyan nagyon-nagyon öröm volt, és utólag ezt mindig meg is tárgyaltuk, hogy jaj, de jó, amikor így meglátod az embert, a személyiséget abban a szövegben. Mennyire voltak szerencsések a műválasztások? Nem látjuk át azt, hogy mennyire a gyerek választja, illetve mennyire múlik a pedagóguson a szövegválasztás. De általában illettek a szövegek a gyermekekhez, tehát hogy nagyon kevés alkalommal mondhattuk azt el, hogy picikét el lett hibázva, meg minden versenyen, vagy fesztiválon, vagy tehetségkutatón vannak sláger szövegek, meg dalok, és ez így volt ma is. Anyu kérdez, apu faggat, ellenőrződ, hová raktad? Ezt kérdezik napok óta, unalmas már ez a strófa. Nem találom, mondtam bátran, ott maradt az iskolában. Vagy a padban felejtettem, vagy útközben elvesztettem, vagy a cica vihette el. Próbálkoztam újabb trükkel. Volt-e neked személyes kedvenced? Igen, volt személyes kedvencem. Második kategóriában volt egy Páskándi szöveg. A leányzó az első pillanattól kezdve beszippantott valami, nem is tudom konkrétan megfogalmazni, hogy miért. Annyira átütő személyiség, és annyira egyszerűen és nagyszerűen mondta, hogy ő egész mezőnyben az abszolút kedvencem. Akkor vannak ígéretes tehetségek a mai napon? Ez nem kérdés. Egy bolha, csípem a teremtményt, most vallom. Vagyok szerint, nem vagy elég, kis bolha.
mindenem volna időbe, és van mit aprítanom a verbe, ha nem csípek, csipegetek, ha nem csurran, csöppen, s én meglelem, mi érem a csöppen. Nem nagy ivások, kis szívások. A második két korcsoport tanulói a szabadon választott mű mellett Petőfi Sándor Föltámadott a tenger című versével bizonyíthatták tehetségüket. Föltámadott a tenger, a népek tengere, ijesztve eget földet szilaj hullámokat vett rémítő ereje. Látjátok ezt a táncot? Halljátok e zenét? Akik még nem tudtátok, most megtanulhatjátok, hogyan mulat a nép. Ilyenkor mindig az esemény hatása alatt van az ember, amikor eltelt a péntek, eltelt a szombat, és közel 80 gyerek ének, zene, majd vers kategóriában megfordult, és az ember kapkodta a fejét, hogy tényleg mindenki felkészült, színpadra állt, elvarázsolt, kinek jobban sikerült, kinek kevésbé, de egy volt a közös, hogy mindenki meg akarta mutatni, hogy valami kincs van az ő torkában. És évről évre tényleg azon csodálkozunk, hogy ha ilyen kincsek vannak Magyarországon, ebben a térségben, akkor miért tartunk itt? Miért tartunk itt? Itt ragyogás volt, és jó volt látni, hogy ez a 12. Hernádvölgyi Tehetségkutató Fesztivál, és nincs olyan év, hogy nincs érdeklődés, és van az a 6-7 iskola, az a 6-7 település, sőt még több település, mert ugye egy iskolába járnak többféle településről. Ezek a gyerekek ebből a Hernádvölgyéből, Abaújból, igenis újra jönnek a tehetségek, és meg akarják magukat mutatni. És innen köszönet tényleg a szülőknek, köszönet a pedagógusoknak, akik foglalkoznak velük, és tényleg ez most egy dolog, hogy egy percben, két percben, három percben mit hallunk valamit. De mindig elfelejtjük ebben, micsoda munka van. És ez egy üzenet talán a Tehetségkutató Fesztivál részéről is, ezt szokták mondani, hogy a tehetség az egy dolog. Akkor lehet belőle valami, akkor lehet ez egy sikeres életnek egy része, hogyha azon utána dolgozik is az ember, egészen kicsi kortól. Munkát kell beletenni. Itt a versmondásban a mai nap munka volt benne bizony. Hosszú hetek vagy egy-két hónapnak a munkája. Ugyanez a zenében, énekben, különösen ha a zenét nézzük. Tehát itt olyan nebulók álltak ki, a produkció mögött bizony évek vannak. Az, hogy valaki az alapoktól, a hangok tanulásától eljut oda, hogy színpadra áll, és egy művet eljátszik, akár teljesen egyedül a hangszerével, ez egy óriási dolog. Ebben hosszú évek vannak benne. Akkor is gyakorolni kell, amikor már az embernek kedve nincs. És azon múlik, hogy valami összeáll, vagy nem, és kincs lesz belőle, és áradni tud, és már át is tudja adni, hogy ő ezzel foglalkozik, és akkor is tényleg nekiáll, amikor nekihez kedve nincs. Mi szép! Mi szép! Mi szép a mi feladatunk! Legyünk büszkék rá, hogy színészek vagyunk! De amit színpadon a népnek hirdetünk, ne az utolja meg a cselekedet. Ha meg nem tesszük azt, ami feladatunk, akkor gyalázat ránk. Színészek nem. A zsűri oldalról is minden éven új zsűritagokat is köszönhetünk. Tehát az a család, aki itt már a Tehetségkutató Fesztiválnak a nagy családja, az minden éven bővül. A tegnapi nap is gyakorlatilag tényleg olyan zsűritagok voltak a mai nap is, akik a szakmából érkeznek, a szakma különböző ágaiból. És évről évre fontos ez, hogy ez nem egy tanulmányi verseny, ez nem egy 101. tanulmányi verseny. Magában a fesztiválban benne van az, hogy örülünk annak, amit látunk. Egy vidámság, egy jó hangulat jellemzi, és azok az avatott szakemberek többféle oldalról nézik ezeket a gyerekeket, de mindenki valamilyen módon kapcsolódik ahhoz a témakörhöz, ami akár vers legyen, ének vagy zene, amiről éppen szó van. És nagyon jó, hogy különböző oldalról kapnak véleményt a gyerekek, és maga a döntés is úgy születik meg a sorrendekről, hogy benne van mindenféle nézőpont és szempont. Jó volt ezt látni, és jó volt az, hogy itt vagyunk, hogy 12 év eltelt, 2007-ben, hogy kezdtük ezt a fesztivált, Bánfi György színművész úr volt akkor a zsűri elnöke, ez a mai napig élénken bennem van, amikor ő a gyerekeknek egyenként elmondta, hogy mit látott, mit hallott, mennyire szeressék azt a magyar nyelvet, hogyan használják, élvezzék, amit csinálnak. Bízom benne, hogy a mai nap tanácsai, jó tanácsai is egy picit ott van az a kis hamuba sült pogácsa a puttonyban, vagy azt, aként tud szolgálni a későbbiekben, hogy amit mi mondtunk, amit itt tapasztaltak, azt ők viszik tovább, és valamivel talán hozzá tudunk járulni ez egy gyerekeknek ahhoz, hogy egy sikeres élet legyen. És a sikert olyan módon mérve, nem úgy, ahogy a mostani világ kínálja, hanem a valódi értékek tekintetében egy sikeres élet, egy boldog élethez tudjunk mi is egy kicsit talán hozzá tenni.
felé. Voltak olyan gyerekek, akiket vissza is hívtunk a 8. tehetségkutató fesztiválon, ha jól emlékszem, hogy a 9-en, akik az első 8 évig folyamatosan itt voltak. Olyanok is voltak, akik például zenében volt egy kimagasló tehetség, most hirtelenül jutott eszembe, egy zongorista srác, akinek meghallgatást is szerveztek. Aztán később rákérdeztünk, hogy akkor zenei pályát választott, és kiderült, hogy abszolút a természettudományok felé fordult, és pályaválasztásnál az került előtérbe, viszont hobbi szinten megmaradt a zenélés, tehát azt sem tette le. Ilyen kicsi visszacsatolások vannak. Igyekszünk azért informálódni, és igyekszünk gyakorlatilag felkínálni azt a lehetőséget is a zsűri részéről, kapcsolatok részéről, hogyha bármelyik tanárnak, szülőnek, gyereknek segítségre van szüksége azon a területen, amit itt bemutatott, akkor bizalommal keressenek bennünket, forduljanak segítségért a zsűri tagokhoz, és szerintem ilyen kapcsolatok szövődtek is, én úgy hallottam az elmúlt 11 évben. A két nap zárásaként és az azt megelőző időben a felkészülésre fordított munkajutalmául a Diridongó Együttes mókás, zenés-táncos interaktív előadása szórakoztatta a gyerekeket. Irány Afrika! Rohanó világunkban nehéz megtalálni a kapcsolatot a természettel és önmagunkkal, pedig néhány apró változtatással teljesebb és egészségesebb életet élhet a nyugati ember is. Dr. Szabó Beátával ezúttal arról beszélgettünk, hogy hogyan változtathatunk gondolkodásmódunkon a test, lélek és szellem egyensúlyának érdekében. Dr. Szabó Beátával beszélgetünk, akivel az előző adásban a kínai ember gondolkodásmódjáról beszéltünk, arról, hogy hogyan gondolkodik ő az egészségről, és most a mai adásban pedig azt veszik górcső alá, hogy hogyan gondolkodnak mások, akár mondjuk a nyugati ember vagy mi az egészségről. Üdvözöllek! Az előző adásban a harmóniáról beszélgettünk, arról, hogy harmóniában lenni a természettel, ez a legfontosabb dolog, hogy nyugodtan tudjon áramolni a csí. Ehhez képest a nyugati ember hogyan gondolkodik, hogyan vélekedik, ismeri-e egyáltalán ezeket a fogalmakat? Köszönöm szépen a kérdést, szeretettel köszöntök mindenkit, és köszönöm a figyelmét és energiáját, amit ránk fordít. Én azt gondolom, hogy abban a világban, ahol most élünk, vagy ismerik ezeket a fogalmakat, vagy nem, de nem éljük meg a tudásunkat, nem éljük meg a harmóniát a természettel, mert nagyon-nagyon fontos számunkra a fiatalság megőrzése, nagyon-nagyon fontos számunkra, hogy hogyan nézünk ki, nagyon-nagyon fontos számunkra a karrier, és egyszerűen elfelejtjük, hogy például reggeltől estig egy-egy épületben bezárva dolgozunk, és ha ezt éveken keresztül csináljuk, akkor már azt sem tudjuk, hogy kint milyen idő van, max szombat, vasárnap, amikor végre mehetnénk, vagy szabadságunk alatt, miért esik az eső, és miért süt a nap, és miért nem, de ez messze nem a harmónia, és messze nem megélése a természetnek, amiben vagyunk. Tehát egyszerűen van egy olyan életmód, tehát nem feltétlenül az embert hibáztatom, hanem egy kicsit így mondom a rákényszerített életmódot, ami elvesz minket ettől a természettől, ettől a harmóniától és ettől a gondolkodásmódtól. Elvesz minket, vagy mi vesszük el magunktól? Azért ez nem mindegy, hiszen munka után haza tudunk sétálni, haza tudunk biciklizni, tehát megvannak azok az alternatív módok, amivel tudnánk ezt a harmóniát tartani, de mégse tartjuk. Én itt látom a különbséget a gondolkodásmódban. Régen az volt a természetes gondolkodásmód, hogy egészséges vagyok, és mindezeket megteszem önmagamért. Most azt, ha úgy tetszik, nyomják ránk a médiától kezdve, egyszerűen az elvárásokon keresztül, hogy te akkor vagy jó, ha még otthon is 25 annyi tudományos lapot elolvasol, 25 előadást tartasz, és nem tudom, a szakmádban még felmutatsz, még.
Tehát ha úgy tetszik, egy kicsit kicsavar ez a világ minket, ki akar csavarni, és nekünk, saját magunknak, tehát éppen egy kicsit, ha úgy tetszik, a világgal szembe menve, a világgal ellen neki menve, saját magunknak kell biztosítanunk a harmónia, a természettel való harmóniát, az egészségünk megélését. A gondolkodás, a jelen gondolkodásmódról szeretnék beszélni. Az említettük előző adásban a bölcsőt és a koporsót, és hogy van egy életút, amit bejárunk, és ezt az életutat, ha végig gondoljuk, miből is áll. Egyszer áll egy testi fejlődésből, ami stagnál, aztán az szépen leépül, és majd a halállal elbúcsúzunk ettől a jelen életünktől. Aztán van egy olyan része az életünknek, ami nem megfogható. Hány ember szeret engem? Én hány embert szeretek? Mi az, ami kihoz a sodromból? Mi az, ami nem kellett volna, hogy megkapjak, és nagyon fáj, hogy mi az, amit hát megérdemeltem, de nem esett jól. Tehát, hogy van egy lelki része is az életünknek, és meg lehet cáfolni, de én állítom, hogy a bölcsőtől a koporsóig arról szól, hogy lelkileg hogyan fejlődtünk, hogy lelkileg hogyan éltük meg a dolgainkat, hogyan reagáljuk le. Akkor vagyok bölcs, aki nem kapkod, aki nyugodt, aki végig gondolja, és tud rá választ adni. Na, ehhez kell az az élet, amikor én azt mondom, hogy büszke tudok lenni az őszhajamra, és el tudok búcsúzni attól az élettől, amit kaptam. Ehhez természetesen kell a fiatalkori karrier, kell a fiatalkori hajtás, igen, és ennek a megpihenése is időnként, megállni, nagy levegőt venni, ránézni. Tehát állunk egy testből, és állunk egy lélekből, és a mai spirituális tanítás szerint igenis van egy szellemi részünk, ami a teremtő része, amit a kínai azt mondta, hogy a chi energia jött le, mi most azt mondhatjuk, hogy igenis van egy szellemi részünk, ami felfelé köt. Nem fontos erről tudomást venni, és tagadni is lehet, de attól még van. Ez a szellemi részünk az, ami igenis képes minket visszaállítani a középpontunkba, úgy gondolkodásilag, úgy lelki harmóniába, mint a testi egészségünk visszaszerzésében, ugyanis a testnek is megvan a programja, hogy az egészségét visszaállítsa, vagy az alapvető születéskori harmóniáját megőrizze. Amikor arról beszélsz, hogy szellemi oldal, vagy van egy szellemi oldalunk, vagy hogy is mondtad, hogy fog... Szellemi részünk. Szellemi részünk. Szellem. Tehát amikor arról beszélsz, hogy van egy szellemi részünk, akkor tulajdonképpen nekem az jut eszembe, amikor azt szoktuk mondani, hogy elfáradtam szellemileg. Tehát nem fizikailag vagyok fáradt, hanem szellemileg vagyok fáradt. És ezt nem csak azok mondhatják el magukról, akik szellemi munkát végeznek, azért ezt tisztázzuk, hanem azok is, akik ténylegesen bármelyik ember, tehát ne is, nem is akarok példározni, de bárki el tud fáradni, de az, hogy felismerem ezt a fáradtságot, az egy nagyon nagy fokú, nem is tudom, hogy érzelmi intelligencia kell hozzá, vagy mi az, ami kell hozzá szerinted, mert hogy azt veszem észre, hogy nem veszük észre, csak akkor, amikor már bekerül valaki egy pszichiátriai intézetbe, vagy tényleg ilyen nagyon szélsőséges, összeomlik az idegrendszere, ahogyan addig csinálta. Uh-huh. A szervezetünk nagyon-nagyon széles határok között képes alkalmazkodni. Hogyha mi kihasználjuk, és a széles határ szélén maradunk, és még ráteszünk egy lapáttal, akkor onnantól kezdve ugye a mérleg felborul, és onnantól kezdve csak azt veszük észre, hogy hopp, betegek vagyunk, de ezt nem mondom ki, hogy beteg vagyok, mert az azonosítottam, találkoztam azzal a tünet együttessel, és mit kell tennem azért, itt a gondolkodás mondbeli csavar, és ezt szeretném megtanítani mindenkinek, mit kell tennem azért, hogy visszanyerjem azt az egészségem, visszanyerjem azt a teljesítőképességem. De onnan indultunk ki, hogy test, lélek, szellem. Azt mondjuk, hogy van nekem egy testem, van nekem egy lelkem, de kinek? Ki az a nekem? Ki az a nekem? A nekem az a szellemi részem, akit úgy tudnék láthatóvá tenni, vagy úgy tudnék kézzel foghatóvá tenni, mint az óceánból egy csepp. A világ mindenség egy részéből, a nagy csi energiából mi egy kis energiahalmaz vagyunk, az óceánból egy csepp vagyok.
aki ugyanazzal a minőséggel rendelkezik, ugyanazt tudja csinálni, mint az óceán, de ha összefogunk és együtt vagyunk, óceánként viselkedünk, ha külön-külön egy emberként éljük meg ezt a bölcsőtől a koporsóig, akkor pedig mint egy csepp ember. De ugyanazt tudjuk csinálni, tehát aki létrehozott minket, az teremtett. Nem szeretem az Isten fogalmat, nem is akarom behozni. De ahogy a kínai gondolkodott a világ mindenségről, és arról, hogy van egy mesterséges intelligencia mondjuk ma, ami fenntartja azt, hogy mindig van nappali és éjszaka, ezek nem cserélődnek, az apály és a dagály és a 9 holt hónap, tehát hogy ezt valami fenntartja, ez nem egy véletlenszerű dolog. Egy teremtő folyamat, hogy hogyan éljük le az életünket, és itt is a tólik határok. Tehát egyszerre egy lakásban tudok lakni, lehet nekem 5, de annál több energiát vesz el tőlem, minél több lakást kell fenntartanom, vagy autót, vagy bármi más. Tehát itt is megvan az a középút, én így tudom fogalmazni, ahol érdemes járni, amit érdemes megtartani, mert akkor olyan energiák mennek el, és olyan időket pazarlok el, ami hát felesleges, és gyakorlatilag már elsodor engem a betegség irányába, vagy az egészségtől. Tehát test, lélek, szellem vagyunk. Na most nézzük már meg, hogy mi az a szer, amivel tudjuk magunkat etetni, hogy egészségesek legyünk. És erre mondtam, hogy a magyar nyelv spirituális nyelv, mert a szeretet az, ami minket etet és éltet. A szer vezetünket, a szer etettel tudjuk etetni, és szer etnénk valamit, tehát vannak vágyaink, amik előre visznek. Tehát van ez a szer, amiköré csoportosíthatjuk az életünket. Tehát a szer vezetünket táp anyagokkal tartjuk fent, táplálékokkal etetjük. De milyen táplálékokkal manapság? Én csak a nagymamám, meg én köztem egy emberöltő van, és ha neki azt mondtam volna, hogy Nagyi, adjál már egy bioparadicsomot, vagy egy bioalmát, nem tudta volna, hogy miről beszélek. Tehát tulajdonképpen most denaturált ételeket eszünk. Hatalmas a paradicsom, lehet Nagyinak nem volt akkora, viszont a tápértéke negyed annyi, mint az ő kis paradicsomjának. Igen, erről én is már sokat hallottam meg. Rettentően sok kutatás van ennek mentén, hogy mennyivel kevesebb vitamint és tápanyagot tartalmaz ma egy alma, mint régen. És azt hiszem talán, nem akarok butaságot mondani, de hogy a régi egy almához most ilyen 6 darab alma társul, ami azért egy eléggé borzasztó szám. És ez nem csak az almára, hanem az összes élelmiszerünkre vonatkozik. Tehát ezért nagyon fontos, még egyszer hangsúlyozom, gondolkodásmódbeli változás, és nem engedni, hogy a világ rányomja a saját akaratát a mi életvitelünkre, többek között most per pillanat a táplálkozásra, amit mondunk. Hiszen itt nem csak a denaturált ételekről beszélek, hanem a kémiai anyagokról, amiket akár testápolókon keresztül viszünk be, akár gyógyszerek formájába viszünk be, és egyre inkább azt csugalja a média, hogy mindegy, minimum vitamint vigyél be, mert úgyis kevesebb van ugye a táplálékodban, de, és akkor előbb-utóbb rászoktat arra, hogy rendszeres gyógyszerszedővé válj, mert neked fáj a derekad, szedj egy gyógyszert, ne tornázz, ne menj el úszni, ne menj el a hegyekbe, nem, szedjél gyógyszert. Tehát te, a média azt csugalja, hogy te akkor vagy egészséges, hogyha marokszámra szedsz minimum vitamin, de bármilyen gyógyszert, csak bocsi, de ő járjon jól. Tehát itt is a gondolkodásbeli csavarhoz térek vissza, hogy nem. Igenis a 6000 évvel ezelőtti ember pontosan tudta, hogy kemikáliák nélkül, vitaminok, gyógyszerek nélkül igenis mi egészségesek vagyunk. Tehát, ha jól értelmezem, a gondolkodásmódunk abban is eltér, nem csak annyink van, amennyit élvezni tudunk, hanem hajszoljuk az élvezeteket, hajszoljuk a vagyont, és minden egyéb mást, és hát természetesen ugye a tudomány és technológia fejlődésével sok plusz dolog bejött az életünkbe, ami a régiekben nem volt, és egyáltalán is volt erre szükségük. Hogy hogyan tudunk ide visszatérni, vagy vissza kell egyáltalán térnünk, a lelkünk mit akar, ezt majd megtudjuk a következőkben, hiszen a következő műsorban a lélekről fogunk beszélni, mint olyanról.
Köszönjük megtisztelő figyelmüket, Kucsma Barbarát látták a Szixó TV 2018. évi 44. heti híreivel. Híradónk anyagait visszanézhetik a Szixó TV Facebook oldalán, ahol megoszthatják velünk észrevételeiket, ötleteiket. Egy hét múlva friss hírekkel várjuk Önöket, a viszontlátásra!